kút függőleges részén picike izzólámpák jelzik az egyes regiszterek állapotát. A felső három, a három aritmetikai regiszter, az első, a második, illetve a szummátor. A következő regiszter a kiviteli folyamatnak az állapotát mutatják, ezen keresztül kerülnek az adatok a kiviteli egységekre, akár a nyomtatóra, akár lyukszalagra, lyukkártyára, hogyha az is működésben van. A következő regiszter az a gépbe befelé irányuló forgalmat jelzi. Ezen a regiszteren megy keresztül tulajdonképpen mindegyik olyan adat, amelyik vagy mágnes szalagról, mágnes dobról, vagy a lyukszalagról kerül be. Most az is érdekes, hogy attól függően, hogy ezek közül nem mindegyik bitet használja egyforma sűrűséggel, mert ahol párhuzamos átvitel van, ott nagyjából azonos fényerővel hunyorognak ezek a lámpák. De van olyan átvitel, amelyiknél kisebb számú biten keresztül ismétlődve zajlik, tehát ez a lyukszalag például az csak 5 vagy 8 csatornás, ezért a többsége sötét, csak az első néhány bit pislog. A következő regiszter egy nagyon fontos, mert ez az utasítás regiszter, amely tartalmazza az utasításnak a kódját, az utasítás kódnak a módosítását, és tartalmazza az első, illetve a második operandusnak a címét. Ezen kívül még tartalmaz olyan segéd biteket, amelyek az utasítás végrehajtásakor fellépő valamilyen esemény következtében megváltoztatja a program futásának az irányát. Ilyen változat, ilyen lehet az eredménynek az előjele, lehet a karakterisztika előjele, az eredmény nullával való egyenlősége, vagy attól eltérő állapota. A többiek azok már általában speciális funkciókat megjelenítő bitek, kivéve még ezt a 15 bites lámpasort. Ez mindig az utasítás, aktuális utasításnak a memória címét jelzi ki. Vagy hogy programot el akarunk indítani, akkor az itt beállított memória címen, akár tételezzük fel, hogy itt, egy gombnyomással ide be lehet vinni azt az utasítás címet, ahonnan el akarjuk indítani magát azt programot. A vízszintes felületen vannak azok a kezelőgombok, amelyek egyrészt a regiszterek tartalmát jelölheti ki, azt veszi lehetővé, hogy az egyes regiszterekbe kézzel vigyünk be valamilyen tartalmat, azon kívül bizonyos funkcióknak a beállítására szolgál. Egyrészt ez az egyik legfontosabb billentyűsor, mert ezen lehet beállítani, hogy a gép a programot lépésenként vagy folyamatosan hajtsa végre, azon kívül van lehetőség arra, hogy a program futását megállítsuk vagy egy meghatározott parancs címén, vagy egy meghatározott operandus memória címén. Ha ezt a gombok valamelyikét megnyomjuk, akkor a kívánságra az itt beállított címen meg fog állni, hogyha a program vagy egy adott utasításhoz érkezik, vagy egy adott operandusnak a címét érinti. Van még egy érdekes gombsor, amit kulcsoknak nevezünk. Ezek a kulcsok arra biztosítanak lehetőséget, hogy a program futásában menet közben kézi erővel vagy kézzel be lehessen avatkozni. A programban el lehet helyezni olyan utasításokat, amelyek figyelik ezeknek a gomboknak az állapotát, és hogyha valamelyik gombot benyomott állapotban találja, akkor a program utasításban beállított címre adja át a vezérlést. Ez a kettő, ez akkor érdekes, hogyha két memória szekrény van, mint ennek a konfigurációnak is két memória szekrénye van. A bevitelek esetében lehet kiválasztani, hogy a befelé irányuló adatmennyiség az melyik memória egységbe kerüljön. A két memória egység egyébként teljesen azonos és szimmetrikus,
itt a programból kell kiválasztani mindig, hogy melyik működjön. Aztán a másik két nagyon fontos gomb, amely tulajdonképpen a program futását indítják. Az első az, amit benyomva kell, hogy legyen, sajnos itt már ez a funkciója nem működik ennek a gombnak. Tehát ezt be kell nyomni, és akkor, hogyha ezt a gombot megnyomjuk, akkor elindul a, bocsánat, nem ezt, hanem ezt. Akkor pedig elindul a program, ezzel a gombbal pedig meg lehet állítani a programot bármilyen tetszőleges helyen. Normál körülmények között a dolgozó, aki ugye dolgozik ezen a gépen, a programozó, az jegyzeteket vagy egyéb olyan papírokat szokott itt tartani, amelyek neki a program futásához vagy információt tartalmaznak, vagy egyebet. A műszaki karbantartók számára pedig van még ez alatt a fedél alatt egy műszer, azon kívül néhány gombsor és néhány szabályozó potenciométer. Ez a gombsor, illetve ezek a gombsorok a különböző szekrényekben működő elektronikának a működtető feszültségeit tudja ide kapcsolni erre a műszerre, és szükség esetén ezekkel a szabályozó elemekkel azokat lehet finoman szabályozni. A Veikinek a razdánya az elsősorban iparági feladatokat szolgált ki, tehát távvezetékhálózatoknak a bérendezése volt az egyik osztály feladata, egy másik osztály a napi jelentéseket gyűjtött össze a különböző erőművektől, alállomásoktól, és ezt dolgozta föl a energetikai vezetés számára. Egy harmadik társaság az különböző vállalatoknak akkor is már hagyományos adatfeldolgozást végzett, leltárak készítése és egyéb feladatokat, illetve volt egy társaság, aki különböző szimulációkat készített. Ezen kívül jártak be hozzánk a Veikibe különböző iparákhoz tartozó vállalatoktól, Erőtervtől, MVM-től, Budapesti Elektromos Művektől külső emberek, akik hát a saját vállalatuknak a feladatait vitték már akkor is gépre. Ezt ugye ne felejtsük el, ez gyakorlatilag 68 és 74-75 között működött.